Ez egy igaz történet, amit nekem még a nagymamám mesélt, amikor még élt. Annyi a történet lényege, hogy amikor vitték el az embereket, deportálták őket, akkor a nagymamámék szerettek volna segíteni azok az embereken, valamit adni nekik, hogy ne szomjazzanak, ne éhezzenek. Igazából egy majdnem családi idillnek a hirtelen megváltozása, ami átfordul egy ilyen kaotikus történetbe. És akkor most csinálunk egy felvételt. Jó? Mindenkinek nagyon szurkolok, ti is szurkoljatok nekünk. Igazából nekem az volt nagyon félelmetes, hogy mivel ugye amikor tegnap lepróbáltam ezt az egészet, és majd jöttek a statiszták, és itt voltak 100-an, és akkor megjöttek a férfiak, az idősebb hölgyek, meg a gyerekek, akkor viszonylag rémisztő volt. Hát teljesen visszament az ember tenni, hogy 60-70 évet így a világháborúban is ilyen félelmetes volt. És az egyik kislány el is hívta magát, amikor elkezdtünk ide üvöltözni vele. Látni a statiszta gyerekeket ebben a tömegben menetelni, az elképesztő megrázó volt. Hogy így látod a tekintetükön, hogy kívülállóak, mert civil kisgyerekek, de hogy valószínűleg akkor is ez volt, tehát hogy igazából nem volt fogalmuk arról, hogy mi fog történni velük, mi történik velük, csak mentek a szüleik kezét fogva. Mindenkiben él egy kép arról, hogy na, vajon a második világháború idején hogy néztek ki az emberek. Én inkább úgy választottam színészeket, hogy kik azok, akik akkor is jók, hogyha semmit nem csinálnak. Én rettenetesen féltem egyébként, amikor megtudtam, hogy itt tulajdonképpen 100-an leszünk és 100-an fogunk dolgozni azon, hogy ez a 8 perc összeálljon. De egy nagyon koncentrált munkát hoztak egyébként a statiszták, és a stáb is nagyon jól dolgozott. Nem az van, mint egy klasszikus filmforgatásnál, ahol nem is feltétlenül haladnak kronológiai sorrendben a jelenetek. Szóval ez igazából segítette az átélést, most az ilyen csúnya szó. Gyakorlatilag nem szövegtanulást kérsz tőlük, nem dialógusokat kérsz tőlük, hogy ezeket hibátlanul színészettel adják elő és mondják fel egymásnak, hanem gyakorlatilag az van, hogy nekik meg kell élni ezt a 8 percet. Elmondta a helyzetet, elmondta a szituációt, és úgy nem igényeltünk szerintem sok instrukciót, de nem azért, mert de ügyesek vagyunk, hanem annyira egyértelmű volt a helyzet, hogy nem kellett így külön elképzelni. És mindig az egyszerűbbet kérte, próbáltam aztán a legegyszerűbb. És aztán szerintem igazán lett. Azért fontos az egy snit, mert ez egy valós idejű élményt ad. Mozgás, mozgás! Gyerünk, ez az! Nem néztem meg sok kislányt, akik gyakorlatilag meg tudtak jegyezni egy bizonyos mozdulatsort, és megértették azt, hogy itt miről van szó, és hogy mi az, amit biztos, hogy nem szabad csinálni, mi az, amit elvárok tőle, ő már jó volt. A klasszikus történetmeséléshez nekem hozzátartozik az, hogy ez celluloidon legyen, hogy ez szemcsés legyen, ebben legyenek kis koszok, ennek legyen meg az a dinamikája, ami egy filmnél, egy filmrögzítésnél látszik, tehát bármennyire is előre haladott a digitális technika, egyszerűen összehasonlíthatatlan az a mozi, ami filmre, illetve digitálisan készül. Ez teljes mértékben beszabályozta az egész forgatásnak a menetét, tehát nekünk 6-szor volt lehetőségünk fölvenni, 6-szor vettük föl.
Hát nyilván lett volna még pénzünk 100 tekercs, akkor még 100-szor fel lehetett volna menni. Én nem tudtam, hogy itt konkrétan egy ilyen belső kis falu létezik a Kincsen-parkon belül, ami hát nem a klasszikus régi házak, de a klasszikus régi téglaépületek, amik több mint 100 évesek, azokból van egy ilyen kis falu, és aztán amikor eljöttünk és megnéztük, akkor azonnal beleszerettünk, és gyakorlatilag az első blikre választottuk ki a Marika nének a házát, ami tökéletesen megfelelt, mind külsőleg, mind belsőleg is. A filmben, aki szorosan régóta az alkotótársam, ő az Albert, Comba Albert, akivel hát eddig az majdnem összes filmemet jegyzem, mint rendező operatőr páros, illetve hát akik benne voltak filmben, valahol már majdnem mindenkivel szintén dolgoztam. Ennyi? Ezt a filmet minden olyan embernek ajánlom, akinek egy picit is bizonytalan az életében, hogy segítsen el az embertársainak.